Ez egy projekt, aminek egy állomása ez a kis USB stick itt a falban, amit én felraktam anyagot rá, az a kezdőanyag, innentől kezdve bárki használhatja, és leszedheti, visszarakhat rá mást, lehet levelezni rajta bármit. A városban több helyen is megtalálhatóak lesznek, sőt, egyéni kezdeményezésként is el lehet majd helyezni ilyen kis dead dropokat. Megkértük a műszit, hogy kérjen föl művészeket, hogy kifejezetten erre az alkalomra, illetve a város különböző helyeitől megilletődve készítsenek anyagokat. Mostantól fogva itt található meg az a USB adathordozó, amin a Klauser térről mindenféle információk találhatóak. Az ihletett meg ebben a projektben bennünket, új vizualitás csoport, mert alkalmat adott arra, hogy egy olyan város olvasatot nyújtsunk, ami inkább az érzelmi és személyes vonatkozásokat mozgósítja. Erre a pendrive-ra kifejezetten olyan anyagot próbáltam keresni a múltból, ami Budapestre reagál. Volt 5 vagy 6 művész, akik mindenféle anyagokat készítettek, és ebből itt most egy montást helyezünk el a műsziben, egyébként pedig a Fogasházban, a Fogaskertben, a Budán, a Szatyorban, a Toldi mozi nevű szórakozóhelyen, Kisüzemben és a Castróban lehet még megtalálni ezeket a kis USB drive-okat különböző művészeknek az alkotásaival.